Sziasztok, Zsuzsi vagyok, üdvözöllek titeket a csatornámon. Az első videómban egyből volt ellenfelemmel, Bencével fogunk nektek narancslekvárt készíteni. Ugyanis a műsorban nem biztos, hogy tökéletesen látszódott a recept, amit használtunk, és úgy gondoltuk, hogy megmutatjuk nektek, hogy hogyan is készült, illetve kicsit majd beszélgetünk közben, hogy egy kicsit jobban megismerjetek minket. Ez így van, mondjuk sok választásod nem volt, mert én voltam a csapattárs, és lekvárt akarsz főzni, akkor ki más szeretné itt? Jó, igen, de egyébként meg nagyon jó volt a közös munka, én nagyon szerettem veled dolgozni, úgyhogy nem is bánom, hogy veled kezdjük most el ezt a kis sorozatot. Még kicsit félek attól, hogy majd a kék tálnak fogják a receptét kérdezni a nézők, de a lekvárit tudjuk. Na, akkor én fölvágom, te pedig lehántod. Le. Zsuzsi, mi lenne, hogyha kicsit olyanról beszélgetnénk, amit a nézők nem tudnak? Beszélgessünk olyasmikről, mire gondolsz? Mesélj a szexádi televíziós múltadról. Köszönöm a kérdésed. Olvastam, hogy műsorvezető voltál? Ezt hogy kell elképzelnem? Igen, én kommunikációs média alapszakon tanultam a Pécsi Egyetemen, és ott kezdtem el gyakornokoskodni a Pécsi tévénél, és onnan jött a lehetőség, hogy elmehettem a szexádi televízióhoz teljes állásba dolgozni, és híradót vezettem, illetve kulturális műsorokat, plusz emellett... Ezzel kell volt tanulni, érted? Nem, semmi íze. Hát még nem, majd még meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Egyébként nagyon szerettem a tévében dolgozni. A műsorvezetés mellett interjúkat is készítettem, illetve a műsorok szerkesztésébe is besegítettem, úgyhogy tulajdonképpen szerkesztőriporterként funkcionáltam. Híradókba gyártottunk anyagokat, különböző kulturális műsorokba. Egyébként nagyon élveztem, mert nagyon-nagyon sok helyre eljutottam, nagyon érdekes embereket ismertem meg, nagyon érdekes emberekkel interjúztam, és tényleg semmihez nem hasonlítható egy ilyen munka. És Bence, neked mit lehet tudni az előéletedről? Mit csináltál, mielőtt biztosítóztál? Én világéletemben biztosítós voltam, én ebben jöttem bele. Ha? Középiskola után elmentem egyetemre próbálkozni. Igazából nagyon hamar megdőlt ott a pályafutásom, mert az első fél év végén lusta voltam fölvenni a tárgyakat. Értem. Én nem mentem el vizsgázni, majd ellenkeztem pótvizsgára, aztán kiszámláztak valami 200 000 forintot tárgyanként 20 000, és lemondtam a pótvizsgákat. Oda vagy ilyet nem izgató dolog. Tehát mi a véleményed a veszélytársakról, azok, akik kiestek, azok, akik benn vannak, melyik szinte tök alkalmatlan volt, amelyik lehetett volna valami? Én egyébként mindenkiben láttam fantáziát. Gáborral nagyon furcsa volt az első napunk, hogy őszinte legyek, ő kicsit érdekesnek tűnt számomra, de egyébként őt is kedveltem. Én szerintem mindenkinek megvan az erőssége. Azt nem tudom, hogy tényleg azt tudta volna elnök úr hasznosítani, amit a Gábor tud. Valószínűleg igen, csak nem gondolom. Biztos tudsz most tenni. Jó, hát végül is igen. Kész a narancs, fel kell tenni főni. Hoppá, azt is. 3 másodpercen belül volt. Bence, jól érzem, hogy te nem vagy egy konyhatündér típus? Én olyan konyhatündér vagyok. Tényleg szoktál főzni? Én minden nap főzök otthon. Komolyan? Én Miket szoktál főzni? Hát a felét nem ennéd meg, az biztos. Mindent, tehát tengeri helkentyűk, de... Jó, azt nem kérek. Csinálok mondjuk sertésfejpörköltet, amit szerintem te mennél meg. Hát valószínűleg tényleg nem, ezekkel kifognál rajtam, ugye, de hát azért csak nem. Pacalpöré, jó pacalpöré. És a család ezeket szereti? Hát én igen. Ja, értem, jó. Tehát akkor azért nyugtass meg, hogy nem én vagyok az egyetlen női ismerősöd, aki ezeket nem szívesen eszik. Nem. Na, fölraktuk a narancsot. Föl, akkor ezt elrakom, hogy ne zavarjon minket. Én belerakom a fűszert, hogy 1 kiló narancs volt, ebben megy 1 rút fahéj, 3 szegfűszeg, meg egy csillagán is. Úgy kellett volna amúgy. Úgy emlékszem, hogy ez a műsorban kicsit könnyebb volt. Most valahogy úgy nehezemre esik. Lehet, hogy azért, mert nem vagyok versenyben. Hát vagy ne a csillagán is próbálsz széttölni, hanem a narancsot. A narancsot próbálom, de köszönöm a tippet, köszönöm, igaz? Na, amúgy ez a mennyiséghez én megy 250 g édesítőszer. És azt is mondjuk el, hogy ugye azért édesítőszer, hogy egészségesebb legyen, és hogy bionarancsot használtunk, mert ugye az fontos. És tartósítószert se fog tartalmazni, hogy gyorsan egyétek meg. Bence, elkezdhetnéd közben a bőröd írtam, míg én itt készítem a lekvárt. A műsorban is így csináltuk, nagyon jól felosztottuk szerintem van, de én nem akarok most annyit dolgozni, kitaláltam egy tök jó dolgot. Na mit? Láttam, hogy van mesternél éhes maradtál, ezért hoztam egy kis kaját. Ó, te jó citromot egészen pontosan. És legyen az, hogy aki előbb megeszi, a másik lesz a narancsijat. Na akkor megmutatom, hogy kell egy citromot fölvágni. Megfogjuk a citromot, ráhelyezzük a vágódeszkára. Újra kínos ügyelve. Egy határozott, de nem túl erős mozdulattal, hopp, és ketté is vág. Ezt tudtad amúgy, Zsuzsi, hogy kell citromot fölvágni?
Nem, most tanultam valami újat. Én fordítva szoktam. Jó, te keresztbe vágod először, az nem jó. Jó, hát tanultam ma is valami újat. Ezt a fehér részt kivágom, hogy ne legyen keserű, jó? Jó, köszönöm szépen. De egyébként már szívesen. az enyémből te azért nehezítést kapsz. Te nem ettél cukros csirkelábot, szóval ennyi jár amúgy. De fagyit ettem. És ez finom volt Jaj, egyébként. olyan volt, mint a Betty is megette a finom fagyit, meg a rákot, meg a palipot kiette. Aztán a porcol után keddig is felügyülés, vagy a kacsavér után, akkor sárányok. Hol van a rák? Elkezdett Betty. Ja, azt megettem, azt szeretem. Na, aki most unta meg a szerencsétlenkedést, és szerte elkapcsolni, hadd mondjam el, kövessenek be minket. Mit van neked? Instagramon. Facebookon? Nagyon Mi boomer vagy, nem lehet Bence. követni? Hát de csak inkább Instagramon, meg TikTokon, tudod, ez a mostani fiatalok YouTube-on. platformja. Tehát akkor Te már citromot? ettem már citromot, és szeretem is a citromot. Akkor nagy szarban vagyok. Lehet, meglátjuk, és akkor aki Kérem, először... adok még egyet, akkor 5-3. Nem, semmiképp. Nem, ez így fair, viszont akkor aki először megeszi a citromot, Akkor... annak nem kell narancshéjat reszelni. Legyen az, hogyha én eszem meg előbb, akkor te reszeled a narancshéjat. Ha te eszed meg előbb, akkor meg közösen reszeljük a narancshéjat. Nem, ez semmiképpen. Komolyan, Bence, hát fair játékszabályokat szeretnék. Akkor hogy lesz? Na, számolj vissza. Akkor aki először megeszi, az nem megúszza, reszel. igen. Jó. 3, 2, 1. Öcsém, mikor lereszelem? Ez olyan, mint egy sűrített limonádé, cukor nélkül. Meg víz nélkül. Bújtán. Öcsém, az a hülye, aki ezeket fizetett fogfehérítésre, jöjjön el a Zsuzsihoz. 400 forintban megúszta. Ez a te ötleted volt, Bence, de attól tartok, hogy veszíteni fogok, mert én nem tudok ilyen gyorsan enni. Öcsém. Egészséges, sok benne a C-vitamin. Srácok, kommenteljetek. Nagyon gyomrégésem lesz, egész éjjel azt fogom olvasgatni. Válaszolok, ígérem. Jó, nem baj, reszelem én akkor a narancshéjat, úgy tűnik, hogy egyébként nem volt jó veled versenyezni, mert Azt hittem szereted. kétszer olyan fehér lett a fogad szerintem, mint volt. Szeretem a citromot, de sajnos annyira vicceseket mondtál közben, hogy ezért nem tudtam gyorsan enni, mert annyira nevetnem kellett. Csaltam. Én nem azt mondtam, hogy csaltál, csak azt mondtam, hogy nagyon sok viccet mondtál, amitől nem tudtam enni. Na, mehet akkor a bőrradír, mondom és a akkor... receptet, azt mind le kéne reszelni. Jó, szuper. Ide. Egy bögre cukor. Remélem nem kiváltam össze. Meg Nem. fél bögre olívaolaj. Extra szűz, mert ez is bio, ugye? És a narancsé. Hát akkor rám maradt a reszelés, beszélgessünk egy kicsit. Mondjuk, meséld el, hogy mi a legkedvesebb gyerekkori emléked? Legkedvesebb gyerekkori emlékem? Képzeld el, nekünk volt egy éttermünk Ó, a Balatonon. Szerencsére bőrradírt nem árultunk, Narancsszekvárt se. De ott 6-7 évesen én vittem ki a németeknek az étlapot. És mondta édesanyám, hogy mondjam azt, hogy bite, ugye az német latesség. És én meg mindenkinek azt mondtam, hogy pite. És anyu rám szólt, hogy hát de bitét kell mondani, kisfiam. De mondom, anya, annak semmi értelme. Ez a pite az olyan jól sikerült, hogy szerettem volna egy biciklit, és annyit jattot kaptam, hogy nyár végén gyakorlatilag összejattoltam magamnak egy biciklit. a pitével? A pitével, aha. Ó, ez tök jó. Ez Tök oké. jó. Na, kész vagyunk akkor reszeléssel, ezt összekeverem. Jó. Addig viszont meséld már el nekem, Bence, hogy készültél valamivel a műsorra? Izgultál előtte? Angol tanárhoz jártam, a mai napig járok egyébként, mert Tényleg? nyárra leszeretnék nyelvvizsgázni, aha. Igazából én kommenteket te szoktál amúgy olvasni? Szoktam olvasni, igen. Na, melyik a kedvenced? Biztos van valami, hogy megragadottan, nagyon elszittak, vagy nagyon megszerettek. Az nagyon tetszett, hogy amikor megérkeztünk mi négyen utolsó nap, akkor sokan írták, hogy lehet, hogy én fogom megnyerni. Az nagyon jól Amikor esett. megjöttek a keserűk, ugye arra gondolsz? Igen, a keserűkre gondolok. És neked van valami top kedvenc? Hát nekem ez annyira nem esett jó, mert akkor nem hiszik azt, hogy én. Hát van egy top kedvencem, azt írta rá egy csávó, hogy olyan vagyok, mint a Balázs, csak feldagadt a fejem. Érdekes. Én ezt imádtam, vissza is Nem olvastam. írtam neki. Képzeld el, hogy hallod,
imádom a kommentet, hogy bearanyoztad a napomat. És erre válaszolt, hogy örüli, hogy vettem a poén, mert nem akart megbántani, és mondtam, hogy zseniális. Tehát én ezt például imádtam, ezt a kommentet. Imádtam még azt, amikor azt írják, hogy szegény Bence angolul se tud, nem csak magyarul. A legjobb az volt, hogy nekem nem az álommelóba kéne jönnöm, hanem inkább logopédushoz. És egyébként ez hogy esik neked, hogy ezt Én így imádom. Tehát a feleségemnek szarul esik, de én nagyon röhögök rajtuk. Tényleg? Úgy imádom. Otthon olvasgatom az ágyon este, fölröhögök egyet, megkérdezi, meg is szittakodom a... És egyáltalán nem hat meg? Tehát így belülre egyáltalán nem jutnak el a negatív kommentek? Engem nem izgat. Azért engem igen, tehát amikor mondjuk olyasmit írtak itt az evés után, hogy nekem kellett volna kiesnem, mert hogy nem tettem semmit a csapatért, az nekem rosszul esett. El is mondtam ott a műsorban, hogy én nem szeretném hátráltatni a csapattársaimat, csak egész egyszerűen nem tudok ilyen ételeket enni, és az rosszul esett. Engem megérintett, hogy azt mondják, hogy nekem kellett volna ezért kiesnem. Mert szerintem viszont aznap én még tettem egy csomót a csapatért, és úgy gondolom, hogy nekem is köszönhető azért, hogy nyertünk. Nyilván ezt mindenki másképp látja, meg nyilván jó lett volna, hogyha én is be tudok segíteni az egzotikus ételekbe, de hát ez így alakult. De engem ezek tényleg egyébként megérintenek. Hát engem egyáltalán nem. Tehát olyan keveset látnak a nézők abból a napból, amit ott voltunk. De én ilyen lelkis típus vagyok, akkor te abszolút nem. Én nem. Én olyan jókat vigyorgok ezek. Kőkemény lélek, csak így nevetgesz. A kedvencem az volt, hogy ne bántsátok a Bencét, mert beteg a szeme. Hát azt imádtam. Igen, mert hogy hunyorogtál? Nagyon estére már elfáradt a szemem a stúdióban. És a fények miatt? A fények miatt hunyorogtam. Fények miatt. Ugye, olyan, mint a tikkert volna a szemem, ezt többen megjegyezték, hát én ezt imádtam. De amúgy vártam ezt a kommentet, az lepett meg, hogy a 4.-5. nap jött az első ilyen, nem egyből. Na Zsuzsi, akkor hagyjuk ki a fűszereket, nem? De. Nem olyan hideg amúgy. Tudod, mit lett volna jó csinálni amúgy a szegfűszeggel? Na mit? Megszámolni, hányat raktunk bele. Egyébként a műsorban megszámoltuk, és én ott nagyon-nagyon erőteljesen koncentráltam rá, hogy mindet kivegyem. De azt mondom, kezd el bort mixerezni, és akkor közben én azt hozzáadom. Jó. Ez olyan félbarát bőrradír. Milyen? Félbarát. Férjbarát? A feleség fölkenni, a férjben ne nyalja. De figyelj, az edény aljának nem kell benne lennél. Oké. Szuper, köszi. Na, te kevered, pószolom, jó? Jó. Igazi csapatmunka. És hogy esett egyébként, hogy mi utolsó napon kerültünk be a várólistáról? Neked milyen volt, hogy akkor már 2 hete küzdöttetek, és akkor mi csak úgy a semmiből betoppantunk? Szerintem nektek sokkal szarabb volt, mert mi ott azért már 2 hét alatt felépítettünk egy képet magunkról, amit ugye nem ismertetek. Ezen kívül bennünk volt már a rutin, és nekünk meg volt az első napunk, amin még ki tudtunk bénázni. Tehát nem volt első napotok, hiszen a top 10-be akartatok bekerülni 2 nap alatt. Igen. Így nektek is szarabb volt, viszont aki gyorsan tudott ugye alkalmazkodni, az viszont ugye 2 mármelóval csináltam maga 2 hetet. Ez meg volt az erőnye és hátránya is. De egyébként én megértem, hogyha valakinek ez ilyen rosszul esett, hogy mi az utolsó napon csak úgy belecsöppentünk. Én nehéznek éreztem nagyon, mert nekünk tényleg többet kellett bizonyítani, meg többet kell bizonyítani, mert titeket már jobban ismernek, és nekünk viszont kevesebb időnk volt arra, hogy megismertessük magunkat, megmutassuk, hogy mit tudunk, kevesebb féle feladatban tudtunk bizonyítani. Úgyhogy én egyébként nehéznek éreztem, és abszolút nem éreztem ezt egy ilyen pozitív, előnyös helyzetnek. Akkor Levente mondta, hogy az egyik őtöknek a bemutatkozó pitche az tetszett neki. Igen. Akkor te tudtad, hogy rólad beszél, vagy sejtetted, vagy nem tudtad eldönteni? Reménykedtem benne, hogy rólam beszél, de abszolút nem voltam benne biztos, mivel én nem ismertem a többieket, én nem voltam ott az ő állásinterjújukon. Nézd, ezt szereztem ugyanolyan üveget, mint amiben ott raktuk. Ó, nagyon szuper. Mehet? Hát várja nekem, mert fel kell készülnöm. Ennyi elegendő lesz bele? Szerintem több a soknál. Jó, akkor Segítsek? nem köszi. Na, hát Kész? az akarunk kész is. Igen? És akkor jöhet a bőrradír. Jöhet a bőrradír. Szerintem ez tök jó, meg is szívta magát. Szuper. Bio. Mindenki által használható. Tökéletes testradír. Na. Kész van a bőrradír is.
kis helyes kis rózsaszín masnival. Na már ki kéne próbálni. Még azt akartam tőled kérdezni, hogy te hogy érezted magad a versenyzőtársak mellett? Szerinted is kiélezett volt a viszony? Mennyire érezted ezt így belülről kellemetlennek? Szerintem van, aki túl komolyan vette. Nyilván veletek jóban voltam, a csapat másik révén valakivel jóban voltam, valakivel nem. Olyan szuper nagy ellenségeket nem szereztem, barátokat annál inkább. Tehát nekem egy jó élmény volt egyébként. Nyilván voltak parázs viták, főleg az erősebb karakterek között, mint például a Betty, a Rachel. Ja. Neked ki volt a kedvenced amúgy rajtam kívül? Én... A második legjobb, így is mondhatjuk. Igen, egyébként többekkel jóban voltam én is. Azt kell, hogy mondjam, hogy rosszban senkivel nem voltam. Én azt gondolom, hogy nem volt annyira kiélezett a helyzet, és a konfliktusok nem voltak ennyire élesek a versenyzők között. Én abszolút nem éreztem ezt belülről kellemetlennek. És én nem gondolom azt, hogy bárkivel is rossz viszonyom alakult volna ki. Hát csak nem tudsz róla, lehet, nem? Az is lehet, de én úgy gondolom, hogy minden feladat végén sikerült megoldanunk a problémákat, minden feladat végén sikerült elsimítanunk az apró kis hullámvölgyeket, és én nagyon örülök egyébként, hogy bekerültem, nagyon jó kapcsolatokat szereztem, többekkel tényleg baráti viszony is kialakult, akár mint veled is, és nagyon örülök, hogy megismertük egymást. Én azt gondolom, hogy inkább több pozitívat éreztem ebben, mint negatívat. Bence, megkóstolod a lekvárt? Kóstoljuk meg, de várj, adok egy kis kanalat szerintem. Sajnálod? Nem, csak azzal főztünk, szerintem is szebb. Jó, olyan, mint a műsorban. Szerintem is jó lett. Nem? Aha. De mi lenne, hogyha hívnánk egy pártatlan kóstolót is? Ne csak a mi véleményünkre Több alapozzunk. műsorod, azt viszont kitagasz. Hát én arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha Betty is megkóstolná. A kommentelő kedvence. Hát szólja neki. Betty? Sziasztok! Szia, Betty! Hello, szívem! Köszönöm a meghívást! Örülünk, hogy jöttél. Adok neked is egy kanalat, és akkor kóstold meg te is, hogy neked Ez hogy a ízlik. híres neves, ugye? Igen. Balog úrnak ízlett, csak mondom. Nekem ott nem volt sem megkóstolni. Feljel találjunk neki egy rendkívül kreatív nevet, mint a Balú. Legyen álomlekvár. Amúgy ez tényleg finom. Na. Az tényleg jó lett. De a radírt is ki lehet próbálni? Hogy? Az kötelező. Nézd, a lekvárt ma oda is adtuk ajándékba. Így van. Aha. Igen. Na lássuk. Kipróbálom akkor rajtad. Csoda bőrradírunkat. Amúgy érzése pont olyan. Szuper. És megszállom már egy olyan? Nagyon jó, nagyon. Ó, Finom is megkóstolod? Hogyne, csak a feleség meg nem tudja. köszi, hogy itt voltatok, srácok. Szerintem ezt folytassuk majd Szívesen legközelebb. máskor is. Ezt azért elviszük a Bettyékhez. Köszönjük a meghívást! Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Ez egy próba videó volt. Hogyha tetszett, akkor írjátok meg kommentben, és csinálunk további részeket a többi jelölttársammal. Remélem, hogy megtudtatok valami újat ma rólunk, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!